Sok szeretettel köszöntök mindenkit ezen a csodálatos tavaszi napon, ami tiszta sár volt minden, meg fúj a szél, meg marha hideg van, de itt van a Navi NT5 Max nevű gép, és ezt elküldték azelőtt, hogy bemutatóra került volna a sor méghozzá Münchenben, ahova mindjárt indulok, de előtte, miután most van vele tapasztalatom, hadd beszéljek erről a rollerről egy picikét. Ugye a Navinak lesz ez az európai bemutatója, nem csak az NT5 Max, hanem más rollereket is bemutatnak, de ugye ez egy ilyen lakossági félterep roller, ha úgy tetszik. Elég erős, kifejezetten robusztus, marha nehéz, nagyon jó a teherbírása, és egyébként pedig relatív jó a minősége, de azért érdemes részleteibe beszélni róla. Ugye, ami a nehézség a dolognak, hogy hova pozícionáljuk ezt a rollert, ez egy 300 000 forintos roller, legalábbis Magyarországon ennyibe fog kerülni, amikor megjelenik, és ezért cserébe ad egy 1600 wattos hátsó motort, aminek a csúcs teljesítmény 1600 watt, a névleges az 700 watt, ad neked indexet, van rajta boost gomb, ami hát ugye egy kicsivel több erőt ad, mint amit egyébként csinálna. Elől teleszkópos felfüggesztés van, hátul rugós, van egy óriási trepni, és van benne egy relatív pici 12 amperórás 48 voltos akkumulátor, ennél azért lehetett volna egy kicsit több, szóval ilyen szempontból viszont egy picit csalódott vagyok, de van benne Apple Find My lokátor, amit ugye iPhone-hoz tudsz, vagy egyéb meg eszközhöz, Apple eszközhöz tudsz csatlakoztatni, és van egy 5 hüvelykes kijelző rajta, ami hát ugye a megfelelő dolgot mutatja. Ami nekem fáj, hogy ez egy 34 kg-os ösztömű roller, ez nagyon-nagyon nehéz, ehhez képest hát nem hidraulikusak a fékek, hanem sima bovdenes, ami egy ilyen tömegű rollernél még akkor is, hogyha csak 25 km/h mész, azért ennél lehetne egy picit jobb, vagy egy picit megbízhatóbb rendszer, de ezt ugye érdemes mindig állítgatni, annak megfelelően, hogy mennyit lazultak ezek a bovdenek. Szóval ez például egy gyenge pontja ennek a gépnek, de mielőtt még további szájtépésre kerül itt a sor, hozom a kamerát és megmutatom nektek részletesen, hogy ez a cucc mit tud és miből áll össze. Ja, itt indulunk a baloldali markolatnál, ez egy korrekt markolat, van itt egy ilyen kezelőszerv, lámpa, kibekapcs, meg üzemmódváltó, index, ez pedig ugye a boost gomb, ennyit tud. Itt van ugye a bovdenes fékkarunk. Ez itt ugye a fő kijelzőnk, ezt most bekapcsolom, már be is van kapcsolva. Hát a láthatóság szempontjából hiába van ez a kis árnyékoló panel itt az elején, ezt látjátok, ez nagyon dizájnos, de túl sokat nem árnyékol, hát ugye innen oldalról látszik, hogy ez mit árnyékol, hogyha szemből süt a nap, akkor ez a kijelző egyébként is már meg van döntve, szóval ez nekem egy ilyen furcsa, értelmetlen idom. Ha szemből nézed a kijelzőt, akkor hát most ugye nem süt telibe a nap, és még így is elég nehezen látható, de olyan sok minden nincs rajta, a sebességedet látod rajta alapvetően, meg az, hogy milyen fokozatban van, illetve hogy áll az akkumulátor. Mutatóujjas, illetve hüvelykujjas gázkarod van ez, és egyébként pedig ugye itt van ez a kallantyú, amivel össze lehet csukni, hogyha összecsukod, akkor ezzel tudod rögzíteni. Itt pedig van egy akasztó, amire bármit rátehetsz, ugye főleg ilyen kosarakra, meg táskákra van kitalálva. És hogyha megnézitek, akkor itt van az első futómű, ami viszont elég korrekt. Rá van írva, hogy Nav Air Ride, ez a fantázia neve ennek az első futóműnek, dupla teleszkópos megoldás, van egy 6 wattos első lámpánk, ami egyébként elég erős, ezt most itt szerencsére, miután pont, hogy nem süt a nap, tudom demonstrálni, tehát látszik, hogy ez jó fényt ad, és hát alapvetően az van, hogy ez egy kicsit puhára hangolt, de kifejezetten jó minőségű futómű. Egyrészt ugye atomstabil a roller, semmilyen szitálás nincsen, másrészt pedig meglehetősen jól elnyeli a mindenféle úthibákat. Én ugye most főleg terepen használtam, és ott csak az ilyen nagyon köves talajon volt vele problémám. Egy marha nagy trepnid van, és ugye itt van a hátsó felfüggesztés, az egy sima rugó, itt alul, illetve a hátsó lámpánk. Az indexet nagyon helyesen ide tették a kormányrúd végére, és ugye látszik, hogy működik is, és előre-hátra világít, tehát minden helyzetből jól látható, ezt így kell csinálni, ez lenne az elvárás, úgyhogy ez rendben van. És egyébként is az van, hogy ez egy nagyon masszív gép. Na most ami nekem, és ugye a Segway ZT3 Pro-val is ez az egyik probléma, hogy ugye miután ez egy ilyen terepesre dizájnolt jószág, ezért meglehetősen sok a műanyag idom rajta, ugye ez is egy műanyag idom, ez is műanyagból van, tehát hogy ilyen kicsit ilyen fel van öltöztetve, ha úgy tetszik, ami hát jól néz ki, meg tényleg ilyen menő, csak az a baj, hogyha eltaknyolsz vele, akkor ezek hajlamosak törni. Ez ugye nem csak ennek a rollernek a problémája, hanem minden ilyen műanyaggal felöltöztetett gépnek. Szóval ez egy picit
hát hogy mondjam, a szépség oltárán van egy ilyen kompromisszum vele kapcsolatban. Itt van a töltőnyílásunk. Ugye ez még a régi Navi sorozat, vagy mondjuk azt, hogy a gyengébbik Navi sorozat, ezt nem lehet egy pótaksival megküldeni. Ugye az XT5-ösöket igen. Szóval hát vannak kompromisszumok, ez mindenképpen látszik. De alapvetően azért ez egy jó kiállású, meg kifejezetten stabil és masszív, nehéz és erős gép. De pont azért, mert 34 kg, ezért ez az 1600 watt az nem is tűnik annyira soknak, de mindjárt erről beszélek, amikor visszaraktam a kamerát, hogy elmondjam, milyen vele menni. Na hát az van, hogy ez egy nagyon komfortos masina. Szóval szép nagy a trepni, óriási a hátsó lábtámaszod, bárhol el tudod helyezni rajta a lábaidat, kényelmesen fogsz rajta állni, korrekt rugózás, király az útfekvés. Ugye van egy ilyen 10,5 hüvelykes terepesre hangolt gumi, de nem ez a rücskös fajta, szóval nincs kifejezetten nagy hangja az aszfalton, ez egy jól eltalált gumi. Ugyanakkor viszont, hogyha ilyen sárban, meg homokban, meg puhább talajon mész, akkor hát kicsúszik alóla, tehát hajlamos ez kicsit kicsúszni, ezt többször tapasztaltam. Annak ellenére is így van, hogy van benne egy ilyen traction control, tehát van egy ilyen stabilitás extra benne, de ha bekapcsolod, még akkor is az van, hogy azért óvatosan kell menni olyan terepen, ami hát nem teljesen száraz, vagy ahol ugye van annak valamennyi relevanciája, hogy elmerül a futómű ebben a talajban. Szóval, hogy mindenre azért nem jó. Az akkumulátorra ugye azt mondja a Navi, és ez egy kicsit azért túlzás, hogy 85 km-t tudsz vele elmenni. Na most ezt ugye az alkalmazás is írja, van hozzá egy bluetoothos alkalmazás, ami kifejezetten korrekt egyébként, mert ugye egyből látod a rollerednek az éppen aktuális tulajdonságait, azt is látod, hogy mik voltak az előző utazásai, tehát ezeket meg lehet nézegetni, tehát ezeket mind logolja, lehet kapcsolgatni a lámpát, ugye egy automatikus lámpát is kapcsolhatsz, ami azt jelenti, hogy ha már kezd sötétedni, akkor felkapcsolja magától, ki lehet kapcsolni az indexnek a hangját, ami tök jó, be lehet állítani a töltésnek a maximumát, azt is be lehet állítani, hogy időzített töltésed legyen, szóval, hogy elég sok apróságot be lehet állítani, meg azt is, hogy hány kilométer per órával kell már elrúgjad a rollert, hogy utána rá tud nyomni a gázkart, és akkor ugye bekapcsolja maga a hajtás. Szóval, hogy sokféleképpen paraméterezhető, egyértelmű, áttekinthető, de ugye ez is írja azt, hogy hány százalékon van az akkumulátorod, és ő szerintem még hány kilométert tudsz vele elmenni. Na most csak, hogy mondjam, hogy a hatótáv kapcsán mennyire túl gondolja a Navi ezt a 85 kilométert, amikor 100%-ra van töltve a roller, akkor kiírja, hogy 85 kilométert mehetsz vele. 90%-te már csak 70-et írt, hát nyilgázon húztam, de hát az azt jelenti, hogy nem csak hogy azt jelenti, az is tapasztalat vele, hogy ez inkább ez a 35-40 km/h, hát ez egy 12 amperórás akkumulátor, szóval ne várjunk tőle csodát, pláne egy ekkora tömegű géppel, úgyhogy az a 85 km az nagyon-nagyon masszívan túl van gondolva. Viszont relatív hamar fel lehet tölteni, mert a mellékelt töltővel egy 6 órás töltési időt tudsz hozni, az egy kicsit jobb, mint amit általában rollerek tudnak, de hát nem is nagy az akkumulátor, szóval, hogy valahol ez így arányban is van, úgyhogy nagyjából ezt kell tudni így a hatótáv kapcsán. Na most menetteljesítmények kapcsán meg az van, hogy ugye ez egy európai piacra szánt roller, éppen ezért limitálva van 25 km/h a végsebessége, és ezt még lejtőn is tudja tartani, mert hogyha beállítod, hogy magas legyen a rekuperáció, tehát a visszatöltés, ugye ebben olyan vezérlő van, ami alkalmas arra, hogy visszatöltsed az akkumulátort, akkor lejtőn is 25-tel enged téged legurulni, mert annyit fékez elektronikusan, hogy ezt a sebességet tartsad, és közben ugye szépen visszatölt az akkumulátorba. Tehát nekem nagyon az volt az érzésem, hogy kényszeresen vagyok korlátozva erre a 25 km/h, tudna ez jóval többet, sőt, olyannyira tudna ez jóval többet, hogy mondjuk az amerikai piacon azt hiszem 40-re van limitálva, az orosz piacon 50 km/h, tehát azt is tudná elvileg, de hát ugye ez nem csak egy szoftveres limitáció, nem arról van szó, hogy itt kiütöd a fedélzeti kijelzőbe, az el van intézve, hanem be kell túrni a vezérlőbe, kiúzni egy kábelt, és meg kell flashelni a vezérlőt, és akkor úgy át tudod állítani a régiót, és lehetsz gyorsabb is, de hát ugye, mint a magyar piacon vásárolsz, az 25 km/h van limitálva. Az emelkedő képességre azt mondja a Navi, hogy 28%, hát ez szerintem nagyban függ attól, hogy hány kiló vagy te magad, aki felállsz rá. Nekem az volt az érzésem, hogy egy hasonló teljesítményű Segway, az egy kicsit jobb az emelkedőn, és ennek főleg az az oka, hogy mondjuk az ZT3 Pro az 6 kilóval könnyebb, vagy 7 kilóval, és az számít akkor, amikor emelkedőn mész fel, de azt tudom nektek mondani, hogy ez a 25 km/h sebességet ezt elég sokáig tartja, és amikor ténylegesen elkezd valóban meredek lenni a táj, akkor már látod, hogy csökken ez az emelkedő mászás. Ilyenkor mindig rányomhatsz a boost gombra, ami egy pici időre egy kicsivel több energiát ad neked, és az talán segít neked abban, hogy az ilyen nagyon meredek helyeken átküzdjed magadat, de hogy mondjam, tehát, hogy nem
óriási nagy a teljesítménytöbblet. Tehát én azt mondanám, hogy mondjuk egy 20%-kal nagyobb teljesítményt ad le egy rövid időre, hogyha a buszgombot megnyomod, és ráadásul ez nincs is állandóra, nem is lehet kapcsolni. Szóval ilyen szempontból én azt mondom, hogy ez egy jóval finomabb, sokkal kevésbé hirtelen roller, mint amit mondjuk egy 1600 wattos hátsó motoros rollertől megszoktam. Azok sokkal izgágábbak, sokkal fürgébbek, sokkal nagyobbat ugranak. Ez, hát az ugye nézőpont a kérdése, mert ezzel nagyon nehéz olyan tempóval elindulni, hogy az veszélyes legyen, meg hát ugye azt a tempót elérni sem tudod, hiszen limitálva van a légsebessége. Ugyanakkor viszont vannak bizonyos helyzetek, amikor úgy ténylegesen meg kéne egy kicsit ugranod, hogy elkerüljél valami balesetes, veszélyesebb szituációt. Ez egy komótosabb vezérléssel ellátott roller, ami ugye azt is jelenti, hogy meglehetősen kíméletes, tehát a túlmelegedésnek szerintem kevesebb esélye van, mint egy ilyen nagyon kihegyezett gép esetében. Tehát azt mondanám, hogy ez egy ilyen nagyon stabil, nagyon megbízható, nagyon kényelmes és tényleg egy kulturált utazást lehetővé tevő, de egy relatív sárnehéz gép, amiben van egy ennek megfelelő erősségű motor, nem lesz egy Forma 1-es sebesség, pláne a limitációk miatt sem, de maga a gyorsulás sem annyira falrengető, mint amit esetleg gondolnál így a külseje, meg a teljesítmény alapján, szóval ez egy picit egy ilyen visszafogottabb masina, de amikor szükség van az erőre, akkor mégiscsak benne van, mert például az emelkedőkön relatív jól fel tudsz vele menni. Úgyhogy az egy érdekes szitu, hogy mit kezd a Navi ezzel a modellel, egyáltalán hova szánták. Nyilván az van, hogy miután van ez a terepes kialakítása, ezért ez nem egy városi roller. A városban ez egy behemót. Itt vidéken, ahol most is próbálgatom, ott a földutakon, meg a települések között, itt kifejezetten élvezhető, csak itt meg engem nagyon korlátoz az, hogy 25 km-re van levágva a végsebessége, mert akár itt ezen az erdei ösvényen is tudnék menni 30-32-35-öt, még mindig bőven biztonságosan, pláne egy ilyen futóművel, és úgy érzem, hogy vissza vagyok fogva. Értem, hogy ugye az európai szabályozás ezt a 25 km/h maximumot engedélyezi, de ugyanakkor meg azt is gondolom, hogy talán rá lehetne bízni az ügyfélre, hogy ő mit tart a saját szempontjából biztonságosnak vagy kényelmesnek, de minden esetre a Navinál úgy döntöttek, hogy nagyon szigorúan veszik ezt a szabályozást. De most ugye összecsukni nem egy nagy művészet, mert ennyi az egész, csak utána 34 kilót megemelni, az már inkább művészet, szóval, hogy hiába összecsukható, ezt maximum én is azért csuktam össze, hogy betegyem a kocsiba és lehozzam ide, de egyéb iránt azt gondolom, hogy ez tényleg egy nehéz roller, ez nem azoknak van, akiknek föl kell venni a lépcsőn, ez nem azoknak van, akik föntöltik a lakásban, ez nem egy belvárosi roller, ez tényleg ilyen terepen érzi jól magát, mint ahol most is vagyok, meg most is próbáltam, itt tényleg derekasan helytáll, csak valahol azt érzem, hogy benne van a lehetőség, hogy ennél jobb is legyen, de szoftveresen ugye korlátozó vagyunk a tekintetben, hogy igazán lehessen élvezni ezt a rollert a természetes közegében. Úgyhogy ez az NT5 Max. Az a 300 000 forintos ára, mennyire kínálják, az egy picivel valószínűleg a Segway alá lesz majd lőve, ami hát nyilván érthető, hiszen a Segway egy ismertebb brand, ha úgy tetszik. Ugyanakkor viszont az ET3 Pro-t sem vették túl sokan, tehát az sem lett egy népszerű roller. Én azt gondolom, hogy az NT5 Max sem lesz egy kifejezetten népszerű roller, mert relatív szűk az igazán olyan terület, az igazán olyan felhasználási mód, amit ugye az emberek aztán rollerre szeretnének abszolválni. A nagy mérete, a nagy tömege, a visszafogott végsebessége miatt ez pont ott, ahol igazán elemében lenne, ott nem jön ki belőle a maximális teljesítményből fakadó sebesség, kanyarodás, gyorsulás, stb. Szóval, hogy nehéz ennek megtalálni a célcsoportját, de hogyha te pont ebbe a célcsoportba tartozol, akkor ez egy tök minőségi, nagyon sokat tudó, néhány extrával, mint az automatikus világítás, az Apple Find My és egyéb dolgok, jó helyre alkott index, tehát néhány extrával még el is látott roller, és azt gondolom, hogy aki pont ilyet keres, annak ez egyáltalán nem egy rossz választás, csak szerintem azok az emberek kevesen vannak, akik pont ilyet keresnek. Úgyhogy ennyit kell tudnotok az NT5 Maxról. Lesz még itt Navi roller a csatornán nyilván, mert most elkezdtünk jóba lenni, és akkor majd biztos fognak még küldeni. Mindenképpen, ha érdekel, hogy a többi idei Navi roller mit tud, akkor gyere velem Münchenbe, mert holnap indulok, és megnézzük, hogy azok a gépek, amiket emellett bemutattak, azok milyen képességekkel rendelkeznek, és akkor, hogyha gondoljátok, akkor velem együtt választhattok a Navi kínálatából egy következő tesztalanyt, és akkor megpróbáljuk őket meggyőzni arról, hogy azt küldjék ide, amit titeket is érdekel. Úgyhogy ennyi volt ez a videó, ha szeretném még további
további rollerekről és egyéb dolgokról nézni itt videót, akkor ne felejts el megnyomni minden gombot, és akkor fel lesz iratkozva. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan. Sziasztok!